Gyere, hol? Erre told Lilikét, gyere! Told erre Lilikédet. Milyen jó anyuka vagy. Ó, de tolja Lilikét. Hoppá! Várj, egy kicsit szerel biztos. Te, ne rázzad! Ott menj az anyához, anyához. Sziasztok, megjöttetek? Mi van benne a babakocsiban? Mit tologatsz? Cica, mit tologatsz? Mi? Baba, okos vagy, baba van benne. Lili baba van benne, igaz? Baba, Lilike, igen, baba. Ott, anyuka elpihen, kicsit elpihen az anyuka. Kicsit most úgy viszi, látod? Megjöttél? Ó, Lilike milyen csinosan csücsülött. Tud menni hátrafele is. Ne, szia! Úgy, úgy. Anyuka kicsit ringatja a kicsiét.